14. fejezet arról, hogy Paraguay jezsuitái mint fogadták Candidot és Cacambót. Candid egy derék szolgát is hozott magával Cádizból, amilyen nem egy szaladgál a spanyol partokon és gyarmatokon. Ez csak negyedrészt volt spanyol, egy kevert vérűtől származott valahol Tucumánból. Argentinai város, 16. századi spanyol alapítás. Volt már minden, minisztráns, sekrestyés, matróz, szerzetes ügynök, katona és lakály. Cacambónak nevezték, és igen szerette gazdáját, mivel ez az ő gazdája igen derékember volt. Cacambó már is felnyergelte a két andalúziai lovat. Menjünk, gazdám, kövessük az öregasszony tanácsát, siessünk, fussunk, ne is nézzünk hátra! Candid forró könnyeket hullatott. Hó, drága szép Kunigundám! Éppen most kell elválnunk, mikor a kormányzó összeesketne bennünket. Kunigundám, mi lesz veled most, hogy így messze kerültél hazúról? Majd lesz vele, ami lesz, válaszolta Cacambó. A nőket sosem érheti baj. Isten is velük van. Szaladjunk. Hová vezetsz? Hová megyünk? Mit tegyek Kunigunda nélkül? Síránkozott tovább is Candid. Komposztellai Szent Jakabra felelt rá Cacambó. Ugye úgy volt, hogy a jezsuiták ellen harcol. Na hát most harcoljon ő velük. Jól ismerem az utakat, elvezetem a birodalmunkba, örülni fognak az oly kapitánynak, aki bolgármódra tud szalutálni. Meglátja, megcsinálja a szerencséjét. Ha nincs sikerünk az óvilágban, majd csak lesz egyszer az újban. Lehet-e nagyobb öröm annál, mint új dolgokat látni és csinálni? Szóval már voltál Paraguayban, kérdezte tőle Candid. Bizony igen, felelte Cacambó. Pedellus voltam a Mária Klastrom híres intézetében, és úgy ismerem a páterek kormányzatát, mint a tenyeremet. Csodálatos dolog ám ez a papi kormányzat. A birodalom átmérője már is több, mint 300 mérföld, az egész 30 tartományra oszlik. A pátereké ott minden, a népé meg nesze semmi, szóval az ész és az igazság remek műve. Az én szememben nincs is istenibb látvány, mint ezeké a pátereké, akik itt hadba mernek szállni a spanyol meg a portugál királlyal, míg oda az Európában ők gyontatják ezeket a királyokat. Itt ölik a spanyolokat, Madridban meg az égbe küldik őket. Mulatságos dolog ez nagyon, de azért csak siessünk. Meglátja, uram, boldog lesz, boldogabb, mint akárki. Hogy örülnek majd a páterek, ha megtudják, hogy olyan kapitány jön, aki bolgármódra szalutál? Miért az első várkapuhoz értek, Cacambó szólt az előörsnek, hogy van itt egy kapitány, szeretne beszélni a parancsnok úrral. Mindjárt felzavarták a főőrséget. Egy paraguayi benszülött tiszt rohant a parancsnok elé, hogy jelentse a nagy újságot. Candidot és Cacambót először is lefegyverezték, aztán elvették tőlük az andalúziai lovakat. A két idegent bevezették két sor katonaság között, a sor végén állt a parancsnok háromszögletű sapkával, jól felgyűrt reverendával, oldalán karddal, kezében kis láncsával. Egyet intett, és a két idegent 24 katona vette körül. Egy őrmester mondta, hogy várniuk kell. A parancsnok nem szólalt hozzájuk, mert a tartományi főnök nem tűri, hogy spanyol ember csak a száját is kinyissa itt, legfeljebb az ő jelenlétében, és hogy 3 óránál tovább maradjon az országban. És hol van a tisztelendő tartomány főnök? Kérdezte Cacambó. A katonai parádén. Ha már elvégezte a misét, válaszolta neki az őrmester, és legfeljebb 3 óra múlva csókolhatjátok meg a sarkantyúját. Tehát, így Cacambó a kapitány úr, éppen olyan éhes akár én, amellett nem is spanyol, hanem német, nem reggelizhetnénk együtt, míg megérkezik ő főméltósága? Az őrmester be is számolt a beszélgetésről a parancsnoknak. Hál' Istennek, mondta ez a nagy úr, ha német, akkor beszéletek vele, vezessétek csak a lugasomba. És már vitték is Candidot egy szép kerti hűsölőbe, amelyet zöld és aranyos márvány oszlopok ékítettek, és ahol rácsos kalitkákban papagájok, kolibrik, gyöngytyúkok, pirinyó szárnyasok és más ritka madarak zsibongtak. Gyönyörű aranyedényekben kitűnő reggelit tálaltak.
s miközben a paragvájak kukoricapuriszkát faltak, azt is, mint kemény fatányérból, kinn a mezőn, forró napsütésben a főtisztelendő parancsnok bevonult a lugasába. Igen, szép fiatalember volt, telt fehér és rózsaszín arcú, szépvonalú szemöldökkel, eleven szemmel, lángoló füllel, koralpiros ajakkal, és duszadva a büszkeségtől, amely nem volt se spanyol, se pedig jezsuita színezetű. Candidis Cacambo is visszakapta a lefoglalt fegyvereket, és nem kevésbé a két andalúziai lovat. Cacambo zabot hányt eléjük, és ott mindjárt a lugas mellett, és közben folyton rajtuk volt a szeme, mert nem szerette a meglepetéseket. Candide először megcsókolta a parancsnok reverendája szélét, aztán mindjárt asztalhoz ültek. Szóval uraságod német, mondta neki a jezsuita német nyelven. Igen, tisztelendő atyám, felelte Candide, az vagyok. Ahogy e szavakat kiejtették, mindkettőket egyszerre roppant meglepetés fogta el. Egymásra néznek, és azt se tudják, hova legyenek nagy izgalmukban. És melyik német tartományból való, kérdezte tovább a jezsuita. Abból a ronda vesztfáliaiból, felelte azonnal Candide. Ott születtem a híres neves Tundertentronki kastélyban. Ó, egek! Hát lehetséges, kiáltott fel a parancsnok. Ilyen csodát, kiáltott fel Candide. Te volnál, az mondta a parancsnok. Lehetetlen, mondta Candide. Hanyat estek, felpattantak, aztán átölelik egymást, és szemükből könyvpatakok csordogálnak. Micsoda? Hát fő tisztelendő úr lenne a szép Kunigunda testvér öccse, akit feldaraboltak azok a dühött polgárok, a báró úr édesfia, és most jezsuita Paraguayban. Na hát be kell vallanom, furcsa dolog ez a világ. Ó, Pangloss, Pangloss, de örvendeznél, ha nem kötöttek volna fel Lisszabonban. A parancsnok eltávolította mind a fekete rabszolgákat, mind pedig a spanyolokat, akik kristály serlegekben szolgálták fel az italokat. Ezerszer köszönetet mondott Istennek és Szent Ignácnak. Candidot nem egyszer, de tízszer szorongatta karjaiban. Mindkettőjüknek az arca csak úgy fürdött a könnyekben. Jaj, még jobban csodálkozna, még többet sírna, még inkább hüledezne, mondta a páternek Candid. Ha megmondanám, hogy szép húga Kunigunda kisasszony, akit ugye halottnak is, csupa élet és egészség. De hol? Hol? Itt, a szomszédságban, a Buenos Aires-i kormányzó úrnál. Én pedig azért jöttem, hogy maguk ellen harcoljak. E hosszú társalgás minden szava újabb csodát fakasztott. Egész lelkük a nyelvükön volt, ott figyelt a fülükben, és ott ragyogott a szemükben. Mivel hogy németek voltak, sokáig maradtak az asztalnál, miközben türelemmel várták a tartományfőnök úr érkezését. És a parancsnok így kezdett szólni az ő kedves kandidjához.